Sziasztok srácok, ebben a mai videóban megint ebben a Modern Steel Brainrotba. Hát ugye mondtam, hogy meg fogunk nézni brainrotokat, nem csak lucky blokkokat, de hogyha szeretnétek, akkor lehetnek lucky blokkok is, de most szerintem én brainrottal szeretnék. Be vannak állítva elvileg a cuccok. Jó, azt majd beírjuk. Mutation az Rainbow, az tuti. Ez legit lesz. Nyugi. Nem name, hanem trait. Lesz rajta Fireflies, Galaxy, Glitched, Nyanket, egy Mateuhet, és mondjuk akkor egy Taco, meg akkor egy Snow, meg Sleep, ennyi effektet. Hú, teletesszük, bro! Bubblegum, Disco. Na! Hát akkor így lesz. Nubini Pizzanini-t nézzünk így meg. Trait. A trait túl sok. Túl sok a trait. Na srácok, most már jó lesz minden. 57-et termel. 57. És van rajta pedig 12 mutation. Te jó ég. Rosti. Hát az szép. Itt Los Chicleterias. Az kom. Nubini Pizzanini. Jó. Kövi name az, hát akkor egy Tatatasa hurra! 2,5-öt tippelek. 3,1. Úristen. Mi van itt loptok? Mi van itt loptok? Úristen, srácok! De úgy, hogyha akarom, akkor kigyűjthetem a rainbow-kat, de nem gyűjtöm ki. Mindegy. Az ez durva. Ez a hornát. És hogy Bambini Crostinit. Úristen. És akkor, hogyha ez ennyit termel, akkor majd a végén mennyit fog? Azért. De akkor nézzünk meg egy Cappuccino Assassinót. Erre is kíváncsi vagyok. 4,2. A Tatatasa 3,1. Első, második, harmadik, akkor ez az most ez az első, ez a második, ez a harmadik, és ugye a Nubi, ez a harmadik, és ez a negyedik itt. Szóval, ja, az ez eléggé durva. Ezt a Cappuccino Assassinót most eladtam. Ja, na srácok, akkor mehet a kövi, úgy már egy lega. Jó, egy Chef Abracadabra. Kb. 34k. Szép. Ezt le kell fotóznom, de most meg kell néznem, hogy milyen. Most letöltjük. Jó. Úristen, srácok, de jó. Nézzünk meg még egy ilyet. Egy panda, ilyen Sigma Boy-jal. 76 000. Ezt kicserélem. Ez azért durva. Jó. Na. Kövi legyen egy... Hát egy Los Nubini-szak. Az mennyi?
Mi arra vagyunk kíváncsi, bro. Te normális vagy? 706 000. 706 egész 100 000. Bro, az mekkora? A Los Nubinis vezet. Szép. Hát nyilván ők vezetnek így, de hát srácok, ez durva, de akkor nézzünk meg. Szerintem egy ilyen rosszat. Van az a, mondjuk akkor, ott a Bombardilo. 141. K. A Los Nubinis, az durva. Hát ez nagyon durva. Akkor srácok, nézzünk meg egy... Hát az a gond, hogy már elérkeztünk ide. Hogy Lucky blokkot vigyünk bele. Azt 13 műtés a 12. Jó, nézzünk. Akkor menjünk Lucky blokkokra. De ő szeretnétek, akkor mehet egy ilyen rengeteg műtésön Lucky block mindenből. Orka le. Az egész 5,6 millió! Úgy ez jól jönne. Bro, ez nagyon durva. Mindegy, nézzünk, én még egyet meg szeretnék nézni. Srácok, ebből még egy. 15-szer kell jönni. Nézzük Orkalérót. Jó, na nézzük, ő mennyi. 3,3. Akkor szép. Eddig most ugye az Orkalero, ami jó. Az a Los Nubinis meg. Ugye az Orkalero. Hát akkor Trallalero, akkor az mennyit termel? 2,8. 2,8. Na jó, még egyet meg kell ebből nézzünk a Zandóra. Nem. Na, kezdjük egy 6-7-nal. Mi a... 6-7. Bocsi, 6-7. Versenyezzen egy Bisonte Jupiter. De spawnolt, és akkor nézzünk meg egy Black Hole Goatot. Mind a kettőt. Nézzük. Kettő. Bro. Neki mi a neve? Viszont Jupiter. Akkor Black Hole Goat. Na. Nézzük a 2 vadászgépet. 22,6. 16,9. És a Bisonte Jupiter az... A Black Hole Goat az még a rosszabb. Nem. Ja, nem. Mondd, hogy az a jobb. Akkor nézzünk meg most egy ilyet. Spawnoltassuk le. Meg srácok, akkor... Hát... Akkor egy chillit. Nem. Egy Ciclitera. Egy Ciclitera biciclitera.
Srácok, jó, nézzük, akkor Csikli térre 197,7 millió. Nagyon jó. Jó. Burger and Frujo. Hát srácok, ezt lehet nézni. 8,4 billió. Ezt számolja így a legtöbbet. Ó, szép! És akkor srácok, nézzük meg a legdurvábbat. Amit csak tudunk. Akkor elsőnek srác, akkor nézzünk meg egy Monet Pagi. Meg nézzünk meg akkor egy Garamát. Kéne egy Garama. Most már spawnold. 1,1 és 2,8 bill. Úristen, Pali! Mi a srácok? Ez mi? Jó ég! Akkor nézzük meg egy nagyon durvát. Addig kiváztam. Ebből egy Dragon Cannelloni a legjobb, amit ki lehet szedni, srácok. Hogyha érdekel, akkor iratkozzatok fel. Azért már lehet látni, hogy termel. Ez egy két trillió. Nem tudom mennyit, de ez a legjobb, amit ki lehet szedni. Csak azt nem mondta, hogy egy T. Egy T? Hogy mi van ott? És mennyit termel? Mennyit termel? Srácok, rájöttem, 21 billió, vagy... Igen, 21 billió. Mi? Ne! 12 billió, bocsi. Ezt kevertem. 12 billió. Ez meg addig már 20 trilliót termelt. Akkor nézzük meg a Dragont. Azért ez is termel. Itt. Jó. Minden srác közül ennyi is lett volna, tetszett, iratkozzatok és lájkoljatok. Én Noah voltam. Szóval, ja, csasztok.